Budapest Fashion Week 2013, még mindig innen jelentkezünk, és bemutatom nektek az afrikai szabóságtól Nagy Esztert. Üdvözöllek, Eszter, nagyon csinos vagy. Köszönöm és szépen. Abszolút a ruháitoknak a motivumát látom rajta, tehát ezek megjelentek a kollekcióban. Igen. Mi jellemezte? A nőiesség. Én a nőiességre törekedtem, a nőies vonalat követtem. Igazság szerint ugye ezek az anyagok elég színesek, úgyhogy nagyon szabásilag nem nyúlhattam bele, úgyhogy beszéljenek magukért az anyagok, most így voltam. Hogy megismerjék először, mert ugye nagyon sokan nem tudják, hogy milyenek az afrikai anyagok, milyen vagyok, mint afrikai szabóság. 2011 óta működtök, afrikai szabóság néven, ugye nem gondolod, hogy egy picit ez majd erejét veszti ez az anyag, meg ez a színhasználat, mert ugye egy afrikai szabóság, mondjuk ez egy kollekcióra, de hogy ezt végig kísérni, miben tudtok mindig megújulni? Nem hinném, mert mindig másmilyen anyagok vannak, sokszor van, hogy színben másfajta anyagokat választok, mindig valaki felfedezi, ugye, mindig valakinek lesz afrikai párja, mondjuk, és akkor szeretne afrikai ruhát valatni. Én nem érzem azt, hogy ez majd több év múlva el fog múlni, én még mindig látok benne, nagyon sok minden van a fejemben, amit meg kéne varnom, ékszereket kéne csinálnom, táskákat kéne csinálni, cipőket kéne csinálni, úgyhogy én még ezt fel sem merült bennem, hogy ez majd egyszer leáldozhat. Magyarok mennyire nyitottak erre a stílusra? Nem igazán, mondom, általában azok találnak meg engem, akinek van már afrikai párja, és ő szeretne varatni afrikai ruhát, hogy ezzel kedveskedjen a párjának. Meg azok keresnek meg, akik afrikai iránt érdeklődnek. Ezzel a kollekcióval, illetve itt a Budapest Fashion Week-en azért sikerül egy picit közelebb jutni az emberekhez, meg megmutatni magad, és egyelőre milyenek a visszajelzések? Jók, valakinek nagyon, pont most mondta egy hölgy, hogy nagyon átjött neki, ő teljesen Afrikába érezte magát, a színvilággal, az, hogy meleg van, úgyhogy sokaknak átjön ezzel az afrikai ruhákkal, hogy Afrikába vannak. Igen, egy picit ez a borongos időben jól jönnek ezek a színek. Mik a távlati céljaid most, akár a közeljövőben, akár a távolba tekintve? Távlati céljaim, hát minél jobban az afrikai szabóságot megismertetni mindenkivel, minél több embernek rávenni, hogy színes ruhába öltözzön, és nagyon szeretném, ha ékszereket csinálni afrikai anyagból, ezeket is szeretném majd bemutatni egyszer. Reméljük sikerrel jártok, nagyon szépen köszönjük, Eszter, tündér vagy. Köszönjük szépen a figyelmet.